Holdnaptár, 2026. augusztus 8-a, szombat. A sok gondolat között is van egy mondat, amely valamiért megmarad. Talán nem a leghangosabb, nem is a leglátványosabb, csak éppen újra és újra visszatér hozzánk. A fogyósarló hold ma az ikrek könnyű, mozgékony levegőjében jár, és különös módon arra taníthat, hogy a kíváncsiság nem azt jelenti, hogy mindent egyszerre kell befogadnunk. Az ikrek egyik értékes tulajdonsága a sokoldalúság. Képes több oldalról ránézni ugyanarra a helyzetre, kérdezni, összehasonlítani, kapcsolatot teremteni látszólag távoli dolgok között. Ma azonban nem az a feladat, hogy minden gondolatot kövessünk, hanem hogy felismerjük közöttük azt, amelyik valóban tovább visz. A fogyóhold ehhez halkabb hátteret ad. Nem kell minden felmerülő ötletből tervet készíteni, és nem kell minden beszélgetésből végleges következtetést levonni. Elég lehet egy régi jegyzetet újraolvasni, egy félbehagyott mondatot befejezni, rendet tenni a fejünkben kavargó benyomások között. Néha éppen az mutatja meg egy gondolat értékét, hogy akkor is velünk marad, amikor a többi lassan elcsendesedik. A mai nap talán nem új válaszokat ad, hanem segít meghallani azt, amelyik már régóta ott van bennünk. A testnek az ikrek hagyományos területei, a vállak, karok, kezek és a légzés kerülhetnek figyelembe. A kéz ma különösen érdekes jelző lehet. Mennyi mindent végzünk vele egyszerre, miközben a figyelmünk már máshol jár. Egy rövid, tudatos kéz és csuklómozgatás, a vállak átmozgatása, vagy néhány nyugodt, mélyebb légzés segíthet visszahozni a figyelmet a jelenbe. A könnyed mozgás most inkább a mozdulat szabadságáról szóljon, ne a teljesítményről. A szépségápolásban ma a kéz kapjon különleges szerepet. A kéz nem csak dolgozik, hanem érint, alkot, jelez és kapcsolatot teremt. Egy gondos kézápolás, a körömágy finom rendezése, vagy egy meleg gyógynövényes kézfürdő olyan apró rituálé lehet, amely egyszerre frissít és lelassít. A fogyóhold hagyományos ritmusa jól illeszkedik az igazításhoz és a felesleges rétegek eltávolításához. A kertben most nem feltétlenül a nagy munkáké a főszerep. Inkább figyeljük meg a növények apró jeleit. Melyik hajtás kapaszkodik új irányba, hol sűrűsödött össze a lomb, melyik elszáradt rész kér eltávolítást. A metszés továbbra is kedvező, ahogy a betakarítás és a gyökerek, kérgek gyűjtése is. Az ikrek levegős minősége azonban most a megfigyelést teszi érdekessé. A kert sok apró információból áll, és aki megtanul figyelni rájuk, egy idő után egész történetet olvas ki belőlük. Nyitottan figyelek és felismerem, mely gondolat érdemel valódi figyelmet. A hold üzenete ma az, hogy nem kell minden hangra válaszolnunk. A kíváncsiság akkor válik bölcsességgé, amikor nem csak kérdezni tudunk, hanem azt is megérezzük, melyik válaszhoz érdemes közelebb hajolni. Ha szeretnél minden reggel naprakész holdnaptárat, iratkozz fel, hogy egyetlen napról sem maradj le. Áldott napot kívánok!